nektek is megvan az a probléma, amikor konkrétan, amikor nem kezdel el mondjuk rajtolni, akkor olyan nagyon rengeteg ötleted van, de amikor meg elkezdesz rajtolni, akkor meg semmi ötleted nincsen. Tehát valamelyik nap, valamelyik este próbálsz aludni, és akkor eszedbe jutnak a random dolgok. De utána meg felkelsz, és nem tudsz semmilyen random videót feltenni, mert nincsen ötlet. Tehát nektek is megvan ez? Mert nekem nagyon sokszor van ilyen. Tehát, wow! Tehát, nem mindegy. Sofia, out.